2020-ban a Bálványos Intézet gondozásában megjelent az Örültünk, hogy van egy táblánk, egy krétánk, meg ahova beüljünk című kiadvány, amely a fakultatív magyar oktatásról végzett kutatás eredményeinek szintetizáló bemutatását tartalmazza. A kutatás eredményeire alapozva az Integráció Alapítvány 2020. januárjában egy projektet kezdeményezett, melynek keretében többek közt kidolgozásra került két szószedet, amely olyan tanulóknak és tanáraiknak készült, akik fakultatív rendszerben vagy más iskolán kívüli formában tanulják és tanítják a magyar nyelvet. A kiadványokról és a kutatásról lesz szó a következő percekben. A Bálványos Intézet munkatársát, Keszeg Erikát köszöntöm, jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Hát örülök, hogy bekapcsolhattuk ilyen formában is. Az a javaslatom, hogy próbáljuk meg akkor egy picit így keretbe helyezni, egy értelmezési kontextus adva hozzá, mondjuk úgy, hogy a kutatásról mesél egy picit, mi az, amit a terepen találtak. Nyilván, hogy nem feltétlenül kimerítően szám szerint, hogy hány településen voltak jelen, de hogy legyen egy képünk arról, hogy mégis melyek azok a térségek, zónák, amelyben ilyenfajta jelenség jelen van, és főleg arra, hogy milyen gondokat találtak. Igen, hát a kutatásnak az egyik fő célja az is volt, hogy azonosítsuk azokat a helyszíneket, ahol fakultatív oktatás folyik. Ez nyilván főként a Szórmány megyéket érinti, gondolok itt Máramaros megyére, ahol több helyszínt azonosítottunk, ugyanakkor Bihar megyében is volt, Besztercenaszód megyében, Arad megyében is volt egy-két helyszín, illetve hát Szatmár megyei helyszínek is előfordultak. Az elsődleges célja, tehát amellett, hogy azonosítsuk, hogy megnézzük, hogy hogyan működik a fakultatív oktatás ezeken a helyszíneken, azonosítottuk a kihívásokat és a problémákat is, amikkel az oktatók, a diákok, vagy akár az intézmények, az iskolák szembesülnek, és mivel a módszer az interjú volt, és az oktatókkal készítettünk interjút, ezért a kutatás eredménye is inkább az ő szempontjuk tükrözik. A kutatás során a kihívások, amiket azonosítottunk, az főleg az oktatók egyedül létérzésének és egyedül létérzéséhez és feladattal szembeni bizonytalanságához kötődött, hogy nem igazán tartották a kapcsolatot más olyan tanárokkal, akik fakultatív rendszerben oktatják a magyar nyelvet. Legtöbb esetben nem is szakképzett oktatókról beszélünk, akik mondjuk legalább magyar tanári végzettséggel rendelkeznének. Emellett fontos szempontként merült fel az oktatási anyagok vagy a segédanyagok hiánya, amelyeket ezeken a fakultatív órákon használni tudnának, ahol ugye többnyire olyan gyerekek vesznek részt, akik hát magyar vagy vegyes házasságból származnak, de a magyar nyelvet azt egy alacsonyabb szinten beszélik, vagy adott esetben egyáltalán nem. Mi az, amit javasoltak? Ugye kialakult egy kép, és hát ennek háttere előtt megfogalmazódott néhány beavatkozási lehetőség. Ugye nem beszélünk feltétlenül megoldásról, hiszen ez nem strukturálisan, ez nem így néz ki, de mégis javaslatok szintjén azért artikulálva van abban a tanulmányban, hogy mi az, amit csinálni lehetne, tenni lehetne ilyen szempontból. Így van, hogy a kihívásokat, ugye javaslatokat is mondhatni három szinten fogalmaztuk meg. Egy tanügyminisztériumi szinten, a legfelsőbb szinten, ugye, ahova mondjuk egy tanügyminisztériumi beavatkozás szükséges. Ez mit jelentene? Kérem? Ez mit jelentene egy minisztériumi beavatkozás? Az fontos kihívásnak számított az, hogy nem tisztázott törvényi szinten sem a fakultatív oktatásnak a célcsoportja, hogy kik vehetnek részt, kinek szól ez az oktatás. Magyar családból származó diákoknak, akik valamilyen szinten beszélik a magyar nyelvet, milyen szinten kell beszéljék a magyar nyelvet, ugye az is nagyon gyakran román diákok is megjelentek ezeken az órákon, ami ugyancsak nehezítette az oktatást vagy a magyar nyelv tanulását, hogy részt vehetnek azok a diákok, akik mondjuk
teljes mértékben román családból származnak, és egyáltalán nem beszélik a magyar nyelvet, vagy nekik valami más formát kell teremteni, hogyha mégis tanulni akarják a magyart. Tehát ezeknek a kérdéseknek a tisztázása volt az, amit elsősorban a tanügyminisztériumi szinten való beavatkozáshoz soroltunk. Ugyanakkor akár hivatalos formában létrejövő tankönyvek, segédanyagok, tantervek kidolgozása is, ami tényleg megfelel ebben az oktatásban résztvevő diákoknak, nyelvtudásának. A második az intézményes szint volt, ahol az egyes iskolák vezetőségeinek a közreműködése javíthat az oktatás minőségén. Gondolunk itt azon, hogy osztályterm megbiztosítása, az iskola támogatása mondjuk különböző segédanyagok beszerzésére, például akár ilyen papír, vagy tábla, vagy ezeknek a beszerzésére, ugye, tehát azért is az a címe a kiadványnak, hogy örültünk, hogy van egy termünk, meg egy krétánk, mert hogy azt tapasztaltuk, hogy a tanárok arról számoltak be, hogy gyakran ezek a feltételek sem adottak. Ugyanakkor a harmadik szint az osztálytermi szint volt, főleg a pedagógusok szintje, és hát itt főként a pedagógusok narratíváihoz, nyelvi ideológiáihoz kötöttek ezek a kihívások, hogy nagyon gyakran ezek a pedagógusok is úgy tekintenek a magyar nyelvre, mint ami kizárólag ilyen identitás meghatározó tényező, és saját maguk is, ha úgy tetszik, státuszban leértékelik a saját órájuknak a fontosságát. Ez természetesen nem a pedagógusoknak kellene teljes mértékben felrúni, ugyanis nyilván ott van az a nyelvi ideológia a társadalomban, ami hát a pedagógusok nézőpontjában és diskurzusában is tükröződik. És hát tulajdonképpen az integráció alapítvány ezen a szinten próbált lépéseket tenni azáltal, hogy hálózatépítő találkozókat szervezett a pedagógusok számára, hogy megismerjék egymást, kibeszéljék a problémáikat, lehetőséget nyújtottak ezek a találkozók a best practice-ek megosztására, illetve hát a pedagógusokkal ezeken a találkozókon is körvonalazódott az igény arra, hogy egy helyen legyenek olyan segédanyagok, amiket akár a diákok önmagukban, vagy ők is az órára való felkészülés során használhatnak. Ezért jött létre egy honlap, és ezért kerültek szószedetek is kidolgozásra. Közben szószedetek végigmentek, úgyhogy ebből láthattak képanyagot a nézők. Meséljen akkor egy picit erről a két kiadványról, és nyilván arról is, hogy hol érhetők el, hogy ezek letölthetők online formában is, PDF-ben. Így van. Hát két szószedet készült, a nyomtatott formában is megjelentek, úgyhogy lehet, hogy meg is tudom mutatni. Az egyik az elemi és 1-4 osztálynak, a másik pedig az 5-8 osztálynak. Ezek román-magyar szószedeteket tartalmaznak, de nem kizárólag szavakat tartalmaznak, hasznos kifejezéseket a különböző tantárgyak területéről, történelem, természettudományok, biológia, földrajz, polgári nevelés, matematika, fizika, kémia, amiknek az ismeretére egy diáknak szüksége lehet, főként abban az esetben, hogyha magyar tannyelven szeretne tovább tanulni. És igen, ezek a nem kizárólag szavak listáját tartalmazzák, ugye, hogy itt is a képeken látszik, hanem igyekeztünk kontextusba helyezni ezeket a kifejezéseket, képekkel szemléltetni, és úgy elmagyarázni, hogy az a diák, aki forgatja ezeket, az lássa, hogy igenis egy-egy szót hogyan tud akár a hétköznapi helyzetekben is használni, nem csak az adott matematika, fizika, vagy mondjuk biológia órán.
Ezek a szószedletek, ahogy mutattam, nyomtatott formában is kiadásra kerültek, mivel ez a Bethlen Gábor alap támogatásával valósult meg, ezért ezeket a szószedleteket el fogjuk juttatni természetesen ingyenesen az érintett iskoláknak, illetve a honlapon is PDF formában elérhetőek és mindenki számára letölthetőek. A honlap címe pedig, ahol elérhető, az a fakultatív.integráció.ro oldal. Remek. Hát akkor ezzel zárjuk. Azt hiszem, hogy így kerek egész, amit erről előadtunk. Gratulálok a munkához, és hát érdeklődve várjuk, hogy milyen további megvalósítások születnek ezen a téren. Köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Mi is köszönjük szépen a lehetőséget. További szép napot!